Üdv mindenkinek, sziasztok! Mitsubishi adás lesz, az egyik autó, ami ma velünk lesz, egy remek jó Eclipse RS, a másik pedig egy Evo 9-es, ami hát már a beparkolásnál is látszott, hogy full széria, úgyhogy biztosan nagyon érdekes adás lesz. Talán még tovább fogjuk a legjobb ilyen összkerekes turbós időt javítani, meglátjuk, mire lesz képes. Már is kezdünk! Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Csabi, hozzád fordulok, ha jól tudom, te vagy jobban felkészülve az Eclipse-ből. Én Japánban most már lassan közel egy éve voltam utoljára. Egy hete. Nem, hát hogyha április van, akkor azért nagyon rég voltam. Igen. Nagyon sok ilyen Eclipse volt. Igen. Sok ilyen volt? Sok, igen, de főleg Cabrio, mert nyilván nagyon szeretik a Fast and Furious filmeket, és ugye abban szerepelt sok ilyen, úgyhogy ott ez egy nagyon kedvelt kocsi. Magyarországon ritkán látok ilyet, mit kell róla tudnunk? Pedig szerintem nagyon jó formája volt abban az időszakban, és tök menő kocsi volt. Ugye ez egy RS verzió, könnyített verzió. Súlyban ez ilyen 1230-40 körül volt a széria. Egy picivel ez talán könnyebb, azt mondta a tulaj, mert a klíma kikerült belőle, kompresszorostól, mindenestől, meg még egy-két apróság, de például került bele stabilizátorrúd, meg nem tudom micsoda, ami nem ugyanaz, mint ami benne lenne, kéne, hogy legyen, tehát talán ilyen 1200 kg körül van. 2 literes szívó, 145 lóerő környéke, amit lead, tehát nem egy hatalmas teljesítmény, viszont egy nagyon jó vezethetőség, mert ugye könnyű súly miatt. Úgyhogy alapvetően ez az, amit érdemes róla tudni. János, bármi emléked ilyen autóról? Volt-e nálunk ilyen tesztautó annó még a dinoszauruszokkal egy időben, vagy? Szerintem ez akkor már nem volt. Nem volt tesztautó ebből Nem, szerintem. én sem emlékszem. Van bármi emléked Eclipse-ből? Igen, mert sajnos van rossz emlékem. A legjobb barátomnak ennek az elődje, azzal autóztunk rengeteget. Sajnos ő után meghalt, úgyhogy nagyon sokat ültem ennek az elődjébe. Azóta nem erőltetem, hogy én Eclipse-be üljek, be kell valljam. Itt meg kötelező. Igen, itt tehát hogy bennem egy nagyon jó rossz érzéseket kelt mindig, ha Eclipse-et látok. Szerencsére abban a fajtában még kevesebb van, úgyhogy nagyon ritkán van. Az még a bukólámpás. Igen. Játszátok le, és akkor nézzük meg, hogy ki kezd. Hát akkor gyorsan én letudom. Letudod, jó? Itt a 2 végletet lehet látni majd. Igen, a minden nap használós, meg a csak versenyen. Igen. Milyen jó hangja van. Aha. Nem széria kipufogója van. Tök jó hangja van, pont ezt akartam mondani, hogy... Meg hogy buborog? Mindjárt az ALS is bekapcsol. Ugye? Majd az ablakot húzd föl, hogy ne fityegjen. Úgy, ügyes. Ügyes. De alázó vagy. Vicces kis formája van. Igen, a kipufogó átmérője az úgy egy az egyben, mint a 4 henger összesen. Ez se egy mai csirke. Érfogadta. Nem. Hát az Eclipse az már kiveszett egy ideje sajnos a kínálatból, mert az összes ilyen jellegű. Pont, hogy a kinti forgatásoknál, amikor ezek itt szóba kerültek, akkor mindig elmondtam, hogy a Mitsubishi-nél most Eclipse Cross-t lehet kapni. Fantasztikus. Nagyon örülök, egy csodálatosan szép SUV-t. Tehát ezt a nevet is sikerült megalázni, ugyanúgy, mint egy Mustangot, mint egy Caprit. És a japánok ez mit szólnak? Képzeld el, hogy a japánoknál nyilván van még sportos autó, a Subaru-nál még mind a mai napig van STI meg VRX, ami nálunk már nincs, és büszkék rá az európaiak, hogy nálunk nincs. Képzeld el, és elmondják folyamatosan, hogy a világbajnoki címek, meg az, hogy Evo, meg STI, az a múlt, amire büszkék vagyunk, de a jövő az nem ez, hanem az a elektromos Solterra például, meg a Eclipse Cross. És a japánok mit mondanak? A japánok veszik, annyi STI van az országban, hogy ezt nem tudod összeszámolni az újból, az ST209-ből. Tehát, hogy ők még nem látják ezt a jövőt. Ezt a fajta villanyt ők még nem erőltetik annyira. Igen, vagy csak azok veszik, akinek tényleg hasznos, de a tömegek azok ST-t vesznek. Tehát a vidéki bácsik ST-re járnak, persze. Kombival, nagyon kulturáltan, vagy VRX-el, ha egy kicsit szegényebbek. De menő.
forgattunk olyan sráccal, akinek meg van csinálva a kabrió fullba, olyanra, mint amilyen a Briannek volt az első filmben, és azzal autózgattunk a full üres expressway-eken éjjel Tokióban, olyan felvételek, hogy könyvbe lábadt a szemünk, miközben forgattuk. Nagyon durva. Tehát annyira visszaadta az érzést, pedig ugyanez a 120-30 lóerő, tehát semmi. Zölden világít, kockakormány, tehát mindent belerakott a csávó, hogy úgy nézünk ki, de akkora élmény volt maga a feeling. Ilyen, mintha bele nekem nyitva futunk, mert nem dől akaszni egyáltalán. Igen. Csak hogy erről is beszéljünk. Nem, és szépen átment. Igen. És van hangja, ahhoz képest nem egy lóerőgyár, legalább tudom, hogy hol jár. Jó, azért volt a mai forgatási napon ilyen 150 lóerő. Abból volt egy pár, 52-nél tartunk, már tudom is. Na, halljuk. Sebességkijelző nem működik. Az megadta magát sajnos, igen. Az első kör ideje 51,440 ezred másodperc, az összidő 1 perc 37,240 ezred másodperc. Kérlek szépen, az up tuning az 1,5 tizeddel gyorsabb csak nála. Az ugye a mai forgatásról. Igen. Mondom, inkább 52-es idők voltak azok a 150 lóerők, amikkel ma mentünk. Ez komoly. Bizony. Bizony. Ja, mondjuk láttuk, hogy azért elég kemény a futóműve, tehát csodálkoznék, ha ez széria futómű lenne. Igen. Van vízű? Pizza Mitsubishi 3000 GT 51774. Na, Ez meg 51440. jobbat mentél, mint a 3000 GT. Meg egyébként konkrétan az up tuning, ami ugye a mai forgatási napon volt, az 1,5 tizeddel gyorsabb csak nála. Ma egy. Nem, az nem volt olyan régen, az pár hónapja lehetett csak. Ja. Hogy 51-440, az tök jó. Kanyarodik meg, minden motorerő az nincs. Tehát kettesbe berakod, és akkor csak azért, hogy majd 6000-től így belassul, csak azért felváltod ott az izé előtt, hogy már ne üvöltsön nagyon. De minden máshogy működik benne. Csak tök furcsa, hogy ekkora a kormány, tehát ugye meg olyan magasan ülsz, de amúgy meg befordul mindenhova. Tehát óriási. Nagyon vicces. ugye már itt utat is spóroltam, hogy ne kell menni az egyenesben, nem húzódok ki bal oldalra, hanem jobb oldalra mindent. Lopod a métert? Igen. Twingo RS 51-161. Igazából fordul. Alig van kasznidőlése, azt néztük. Mondom, bele is ér az egyik kerék egyébként, még így is. Szerintem jóval nagyobb kerék van rajta, mint ami a... Látod, itt elől azért kilóg a... RT-ben is más, mint a gyári. Mondjuk ettől olyan jó kiállású, néha beleér a... Aha. Nem, csak az a furcsa, hogy befordulsz, és utána nem tudunk semmi. Tehát, hogy... Kell rá egy turbo, üzene minden a tulajnak. Minden más zsír, Gyenge. kis power kell bele, föl kell fújni egy turbóval. Temuról megrendeled sima. A Junk Bills ebben jó, a kínai Tényleg, turbóval. Junk Bills-eseket megkeresed, kínai turbó, földobják, már jó is vagy. De van hangja még így is, tudom, hogy hol jár, tök igen, jó. igen. Marha jó a forma. Be van lustulva gyakorlatilag tényleg évek alatt. Hát egyébként a mai forgatási napon lévő 150 lóerős autókat azért megfogta? De nem azért, mert az egyenesben jobb. Nem. Sokkal lassabb az Nem, egyenesben. csak a kanyarban. Kanyarban sokkal jobb. Igen. Egyenesben meg sokkal lassabb. Ugye meg könnyebb, ugye, mint a Igen. mai autó. Igen, így van. Nem is néztem, milyen gumi van rajta, de egész jól tart ehhez a Hát tempóhoz. nem fog így áthúzódni.
Meggyógyult a kijelző, 113, amit nem hiszek el. Aha. Azt tuti. Ez nem lehet. Kijelző oda lett. Aha. Azt de jól néz ki. Nagyon szép tiszta köröket autózott a haver. Első kör ideje 51,750 ezred másodperc. 3 Az tized. összidő 1 perc 37,590 ezred másodperc. Meg is maradt, tehát hogy a második körötök már egész egyforma. Milyen bogarak nőnek itt ide? Borzasztó. Ahhoz képest milyen hangja van, vicces? Igen. Hop, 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 hop. Ne rendetlenkedjé. Hát ide akart fordulni, csak ott a kő. Na Mizu, jó Jó. beálltam? Jó, főleg, hogy elgurul vissza. Mi? Semmi. Csak mondom, ha visszagurul, még jobb. Jaj. Figyelj, nagyon jól állt. Egyébként tényleg. Jól esett végre nem egy lóerőháborúban. Három igen? Szintén. 3 tizedet kapta az első körön, a második körötök meg egyforma meg is maradt, úgyhogy Na. valószínűleg ez a tudása valahol Ez a kocsinak. Milyen volt az élmény? Egyébként jó pofa, tehát tényleg a kanyarban nagyon jó. Biztos, hogy a futóműve nem széria. Tényleg bárhol, bármennyivel elfordul, olyan érzésed van így legalábbis. Amennyivel oda tud érni, annyival el fog fordulni kb. De az egyenes megijeszti. Az meg. De egyébként tök kellemes, tehát jó vezetni egyébként. Ugyanakkor azt gondolom, hogy ez az 51-440 az egy rendkívül jó eredmény tőle. Ez tök jó. Tehát ezzel szerintem biztos élmény így Hát annyi, autózgatni. hogy legyen olyan erős, mint az, vagy még kevés. Igen. De most úgy üdítő volt, hogy nem kell küzdeni vele, nem? Na, hát Pár mindjárt perc jön és a- mindjárt jön a probléma. Na nézzük. Kicsi szünet és már is folytatjuk. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperion-tól. Nos, tehát ahogy már felvezettük, most jön a baj a mai napról, ami valószínűsítjük, hogy van esély megdönteni a legjobb időt ilyenből, amit azért pár hónappal ezelőtt futottatok karácsonykor. Ugye most már 44-6-nál vagyunk ilyen Subaru Mitsubishi szinten, ami 1 másodperccel gyorsabb, mint az első R5-ös időtök, csak így óvatosan Jó, de megjegyzem. ezek nem Subaru Mitsubishi, ezek versenyautók. Ja, kocsi nélkül. igen. Ez azt mondják, hogy még durvább, mint a pinos volt annó. Igen. János, infók. Ezt tudom én is megerősíteni. Több program van rajta, a 2-est ajánlotta nekünk a srác, úgy egy ilyen 600. Tehát itt a belépő szint az, ami a piros volt, az Aha. 500 környéke, a 2-esben 600. A 3-asról már nem is beszéltünk, mert Nem. mondtam, hogy Hagyjuk. nekem, ami nagyon durva, hogy ugye minden szempontból komolyabb, tehát ahogy néztem, 9 féle hajtásprogram van, tehát van a ő szereti, meg még 2 aszfalt program, meg a meg tényleg így. Ami mind. 860 Atlantis, Newton Endeavour, méter. Igen, ja, Columbia. Igen. Ezek a Ilyen verziók. 3500-3008 körülkére mondta, hogy egy 860 Nm-re. Jézus. Eltekeri a földet. És ugye ez is csak Igen. egyenes fogazású váltós. Tehát HD igen. tolókerekes. Viszont ami nagyon vicces, majd gondolom megmutatjuk vágóképben, hogy a kormányra van minden felhozva, tehát mindent a kormányon kapcsolgatsz, tehát nem lent, hanem, vagy bocsánat, a hajtást azt lent, ugye, Igen. de minden mást azt itt áll, ott is több állás van, ott csinálják a erősebbet, meg a launch controlnak is van, tehát hogy többféle rajtot tudsz. Mi azért megegyeztünk abba, hogy nem akarjuk lerúgni róla. Viccesen mondta a tulaj, hogy ő szokott rajtolni, csak sokba kerül. Igen. Igen, de Igen. egy rajton 2-3 ezer euró szokott lenni. Az nagyon jó. Viszont, ahogy- hogy nem kis pályázat, mert új slickkel hozta Hát például. és ugyanaz a kombó egyébként, amit néztél. Igen. Vagy nem, bocsánat, itt a hátul. Nem, elől kemény, hátul közepes. Igen, tehát hogy ez Egyel hátul keményebb. más. Nagyon Hát meg ugye durva. nem az első VRC, a másik meg nem az Igen. RA.
Tehát, hogy ez egy ilyen még érdekesebb kombó lesz, gondolom neki ez jött be, úgyhogy ja. János, te döntesz, hogy melyik kötök melegíti, mert ezt azért bőven kell, meg utána még hajtást is. Csabi, vagy... hadd menjen egy kicsit. Jó. Támadás, milyen hangja van, te jó Isten! És az a kis száraz. És még egy programot visszavettem. Elvesztettük a... Zsóti elindult a Balaton felé. Csak ott meg el fogja hagyni. Azért gyorsan történik. Nem jön meg el. 116 az nem? Mi a Eclipse 113-mal ment el? Igen, csak az hazugság volt. Ott nagyon halad, azt Nagyon. kell, hogy mondjam. Atya úr, Ilyen a visszafogottság. Aha. Ja, az 50-eknél nézek is. Nem. Első kör ideje 45,121 ezred másodperc. Akkor már túl Az erős. összidő 1 perc 25,33 ezred másodperc. Mehetsz is rögtön. Akkor azért egy 5 tizeddel lassabb. Már túl erős, 5 tizeddel lassabb, mint a tiéd. Ja, hát vadállat nagyon. Hát figyelj, ez nem volt valami acélos. Ja. Én csak 2-es programra raktam, Aha. az 1.3-ra, az 1.7-esre bemelegítésre álltam, hogy megy, Aha. és az ALS viszont fölraktam 3-asra, hogy legyen reakció, Aha. és inkább 3-asba fordulgattam, mint 2-esbe. Most melyik öv a... Hát nem fog az öv sehogy sem, Ja. ez ilyen van itt elől, és csak így lifeg előtted Ja. az egész, tehát ez csér kb. Aha. Bekapcsolhatod, de úgyse fog semmit. Ja. Szóval... És nem is fordul úgy, vagy? Mert jó, De a futóműve sokkal jobb, mint a pirosnak, ez nem fityeg úgy össze-vissza. Már hogy rosszabbat mentél jóval. Hát, Nem megy úgy. Ez kellett neki, nem? igen, az úgy jobb, Ráfordítóba az jobb. ott a zajócsát. De így viszont a 3-asba, vagy a 3-asba lehet, hogy az hosszú, de 2-esben meg akkor nagyon Ja. pörög, úgyhogy hát próbáld ki, meg urulj Jó. egy kört mindenképpen. Leforgatható közel 8-ig. Jó. Úgyhogy én az ALS-t a 3-asra raktam, az úgy van úgy érzed, 2-esbe alig érzed. Aha. Vagy próbáld meg a 3-as programon. Jó. Lehetsz vele bátrabb, én így a Tesco-ba szoktam menni vele. Ha 3-as áll mentél, akkor te is menjél azon, mert az kell neki. Igen, a 2-es az nagyon, igen, akkor az... 3-as áll mindenképpen légy. Igen. Azt tudni, motorprogramból meg vagy 2-esen vagy 3-ason Jó. menjél. A 2-esen 1.3-at tölt, a Igen. 3-ason azért inkább 1.6-1.7-et, azon jóval Hát próbáld meg a 3-asra, és akkor hát ha elbírja a 3-as fokozatot. Jó. Igen, és akkor hátul jobban kijönnek a nyarból. Jó. vissza. Jó. Olajinfokot nézzünk meg, Pilcs. De hozzátéve, hogy a rajt volt igazán. Aha. A rajt volt igazán. Nem, hát én nagyon-nagyon óvatosan engedtem rá a rajtnál. Ott vesztettem sok időt. Oké. Nem a menetbe. Most Én az 1-esen. általad írtam meg. Egyes. Az jó, úgy gázra a hátulja szépen megy.
Nem volt rossz, mert mentél? Igen, mentél, 45-121. 5 A rajt az nagyon belegurulós volt, nem indult el valami jól. Hát nézd, én csak a legkisebb motorprogramon mentem, mert így erős. Szerintem már túl erős. Van igazad ez. Igen? Nem az a baj, itt látjuk, hogy amikor az első körön elfordult, igen. Lehet látni, bele tudod. Igen. Nem jött ki belőle jól. És meg elkezd úszni, akkor még belassulsz. Igen. Na, menjetek vissza a kamera mögé. Te meg ülj le. Szóval 5 tizeddel lett lassabb a pirosnál. Aha. Én azt láttam, hogy már túl erős neked. Vagy nem neked? Nem, ide. nekem ez itt igen, ez itt túl. Ez sok. De egyébként ez is olyan fura, hogy 2-esben nagyon fönt forogna már. Na, ez viszont egy 80-as rajta volt. Igen. Fiat, azt hiszem 75 volt. Nekem nagyon rossz volt a rajt. Igen? Belegurultál? Bele sokat, igen. Nem akartam rá dobni. De ez a hangjából is ítélve, hogy akkor most fölkapcsolt egy programmal följebb? Lehet, igen, egy hét. Mert mondtuk, hogy próbálja meg a 1,7-es turbónyomást, én 1,3-assal mentem. Aha. Csak. És akkor hát, ha jobban elbírja a magas fokozatot, mert én is magasabb, ugye 3-asba kicsit nehezebben de jött úgy ki. nem jött ki a kanyarból. És azért mondtuk, hogy ALS, nagyobb fordulat, de harmadik. Vagy nagyobb nyomás, és akkor hát, ha 3-asba jobban kijön. Azt mondom, a tier 17 volt, azért az nem továbbra sem. Azért mondom, hogy megpróbáljuk, mondtam, hogy próbálj meg az egyen nagyobb turbonyomást, és a nagy ALS-szel, vagy a 3-as ALS állással, és úgy hát, ha jobban kijön magasabb fokozatba a kanyarból, mert nekem így a kijáratokon úgy bele torpant kicsit. De viszont futóműben... Kegyetlen, ahogy megy, meg kegyetlen, ahogy szól. Tehát tényleg VRC. De bocsánat, de hogy... Ez aki nem szokott ilyen teljesítményű autózást, ez nagyon sok. Elképesztő durva van. Aki nem szokott ilyen teljesítményű autó, ez nagyon sok. Leszakad a fejed. Nagyon sok. Igen. Az első kör ideje 44,493. Így már ő nyer. Így már jó. Az összidő 1 perc 24,596 másodperc. Viszont 5 tized lett a két körön, és az egy körön meg 7. Tehát a második körön már a tied. Igen. Viszont így az első körével 2 tizeddel aláver a 8-asnak. Igen. 2 tizeddel jobb, mint a 8-as. Az első köre. Az első. A második már nem, ott már Csabi is megveri. Valószínűleg ott valamit behibázhatott. 2 körön 1,5 tizeddel gyorsabb még a piros. Figyelj, a rallyautók messze nem mennek így. Hát nem is tudnak. Hát messze nem szűkítővel, mennek így. hát nem is lehet. Szépet autóztál, János. Az első kör 44,493, ami azt jelenti, hogy az Evo 8-nál 2 tizeddel jobb lett. Csabi körénél 7 tizeddel jobb lett, viszont a második kör már a Csabié, mert ott meg csak 5 tizeddel tudtál jobbat menni. Elmelegedett az Elmelegedett. És képzeld el, hogy az Evo 8 két körön már jobb nála, majdnem 2 tizeddel. Hát ugye én a 3-as programban mentem, tehát ezt tegyük erősebb hozzá. volt, igen. Viszont így nagyon gyilkolja az elejét. Tehát így brutálisan szedi szét az egész autót. Azért is mentem hűtőkört, és azt éreztem, hogy minden kezd túl meleg a hajtást, és úgy éreztem, hogy a végén már feszül össze az egész, úgyhogy baromi erős, de szerintem ez sok. Tehát valószínűleg azzal lehet tartósan menni, amivel Csabi ment. Így nagyon-nagyon üti vágy. Hát de láttuk azt, hogy mindenki gyorsításod így harmadikba sokkal jobb volt, a rajtot sokkal jobb volt, tehát látszott az autóban a különbség. Igen, de hogy mondom, az első kör végén már, amit így nálatok, akkor éreztem, hogy már orral csúszik el. Hiába eldobja, az orra se tud fordulni, mert gyakorlatilag hát nézd, ekkora teljesítményre egyik gumit se tervezik. Persze. Sok neki, brutálisan gyors, az biztos, meg nekem ez a futóműkeménység sokkal jobban tetszik, mint a pirosé. Aha. Tehát csak az van, hogy szerintem most egy túl erős. Minden más szerintem jobb, mint a piroson, csak túl erős. Akkor minden tulaj örülhet, mert
A Subaru annó Nigel-lel nagyon sokat javított, a pirosé a 2 kör és a kéké az 1 kör, és jelenleg ez vezeti az összes ilyen turbós összkerekes időt, ezzel a 44.493-mal, azért az nem Brutál. Ezek voltunk mára, de jövő héten is lesz természetesen laptime, akkor is tartsatok majd velünk. Addig is Insta, Facebook, TikTok, YouTube, iratkozzatok fel, jövő héten találkozunk, sziasztok! Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.